Szia! Én Tibi vagyok, ez pedig a Retrotech műhely. Ebben a videóban visszaugrunk a múltba közel 45 évet, és egy lemezjátszót fogok megjavítani. Ez a készülék az NDK-ban készült, és igen népszerű volt nálunk is. A szüleimnek is egy ilyen, teljesen műanyagházú, narancssárga készüléke volt. Ez az Ipona Combo, így magyarosan, nevű lemezjátszónak a Deluxe változata. Mechanikában és elektronikában nem sok különbség van, de a háza nem teljesen műanyag. Mind mechanikailag, mind elektronikailag egy végtelenül egyszerű készülékről van szó. Ennek a hibája az, hogy csak búg és nem hallani a hangot, pedig a pickup új benne. A hibakeresést a készülék szétszedésével és a nyomtatott áramkör kibontásával kezdem. Leforrasztottam a földelések vezetékeit, a transformátor szekunder kivezetésének vezetékét, a hangszórók kivezetéseit, és a pickup jelvezetékét. A hangszedőkar teljesen műanyag, és a rögzítő szerkezet ki volt törve a helyéről. Miután a nyomtatott áramkör kikerült, először szemrevételezéssel kezdtem a hibakeresést. Miután nem találtam látványra hibás alkatrészt, megduzzadt kondenzátort, jöhetett a takarítás. Kimértem a hangszóró kimeneteit, hogy nincs-e földzárlat rajtuk. Labortápról megtápláltam az elektronikát, hogy kiderüljön, van-e túlzott áramfelvétel, valamint, hogy a hangszóró kimeneten van-e egyenáram. Miután mindent rendben találtam, beforrasztottam egy külső hangfal kábelét a további teszteléshez. Tápot adva és a bemenetekhez hozzáérve egyből hallható volt a jellegzetes gerjedés hang. Ebből már tudtam, hogy az erősítő rész jól működik, de azért kimértem a végfok IC kimeneteit, hogy a féltápfeszültség rendben megvan-e. Természetesen ezt a másik csatornán is megtettem. A további teszteléshez ráforrasztottam a hanggenerátorom kimenetét a pickup bemenetre. A hanggenerátort bekapcsolva bizonyossá vált, hogy az erősítő rendben működik.
Ellenőriztem a másik csatorna kimenetét is. Az eredmény hasonló volt, az erősítővel minden rendben. De ha már szétszedtem, akkor ellenőrizni, és szükség esetén cserélni akartam a kondenzátorokat. Nem szeretek ész nélkül rekapolni, ezért először kimértem a kondikat, amihez az egyik lábát kiforrasztottam minden kondinak, hogy rendesen mérhetőek legyenek. A mérési eredmény engem igazol, a legalább 40 éves kondenzátorok kiváló állapotban voltak. Úgy látszik, az NDK-ban azért tudtak kondit gyártani. Miután minden kondenzátor kiváló mérési adatokat produkált, sokszor az újak rosszabb értékeket mutatnak, úgy döntöttem, hogy nem cserélem ki őket, mert nincs értelme. Így hát visszaforrasztottam minden kiforrasztott lábat. Ami viszont feltűnt, a pótméterek recsegése. Ezeket rendesen szerettem volna megjavítani, így nem csak belefújtam egy kis kontakttisztítót. Ezért ki és szétszedtem a pótmétereket, hogy alaposan meg tudjam tisztítani őket. A pótméterek szétszedése nem bonyolult feladat, de igényel némi odafigyelést. Különösen arra érdemes odafigyelni szétszedéskor, hogy az egyes rétegek milyen sorrendben vannak. Ugye összerakáskor nem árt, ha ezek pontosan ugyanabban a sorrendben kerülnek vissza? Tisztításnál két dologra kell figyelni. Az első a tekerő lévő érintkező. Ezt alkohollal érdemes áttisztítani alaposan. A második az ellenállás réteg. Ezt kontakttisztítóval érdemes átfújni, és ha indokolt, finoman áttörölni. De vigyázzunk, nehogy ledörzsöljük, vagy kárt tegyünk az ellenállás rétegben. Az összeszerelés sem nagy ördöngőség, de a sorrendre figyeljünk. Azonos méretű pótmétereknél figyeljünk rá, hogy a megfelelő értékűek kerüljenek vissza a helyükre. Háromból 2 pótméter tökéletes lett, egy pedig nagyjából 80%-os. A tulaj úgy döntött, egyelőre jó lesz így, bár hirtelen úgysem tudtam volna cserélni megfelelő pótméter hiányában.
Következett a mechanika rendberakása. A hangkar kiemelője, bár ékegyszerűségű volt, nem tudta rendesen felemelni a kart. Így hát szétszedtem, és ha már ez megtörtént, akkor a mozgó részeket újra kentem szilikon alapú zsírral. Természetesen előtte alaposan megtisztítottam mindent. A kar emelő műanyagrúd is elég nehezen mozgott. Az is kapott hát egy alapos takarítást és új kenést. Így már sokkal könnyebben mozgott. Némi igazítás a mozgató fémszerkezeten, és már működött is szépen. A leszorító rugó beállításával olyan lett, mint újkorában. Az elektronika visszaszerelését a transformátor szekunder kivezetésének újraónozásával kezdtem. Mivel ez közvetlenül a nyákra van forrasztva, ezért én ide raktam egy kis plusz zsugorcsövet. Visszaforrasztottam a hangszóró kivezetéseket. Végül jöhetett a pick-up vezetéke is vissza. Mehetett a helyére az elektronika. Visszakerült a helyére a két földelő vezeték is. Lássuk a tesztet. A kar szépen, egyenesen áll, a sebességváltás működik. A kar leeresztése is jól működik. A lemezjátszó viszont nem ad hangot, jobban mondva a hangerő potméterhez érve enyhe gerjedés hallható.
Itt már tudtam, mi a baj, de kellett egy utolsó megerősítés. Megerősödött. A pick-up bár vadonatúj volt, úgy ahogy volt, egy rakás. Elnézést, hogy a nagyítós videókat nem tudom bevágni, de kiderült, hogy az SD kártya elhalálozott. Már gondoskodtam újról. Egyébként az derült ki, hogy a pick-upban a vezetékek nem voltak a kimeneti tüskékhez forrasztva, hanem csak simán oda voltak gyűrve a tüske alá a műanyagnál. Én ezeket ráforrasztottam a tüskékre. És az eredmény, a vezetékek érintésre egyből nem gerjednek. A tűzszárát megérintve egyből lehet hallani az eredményt. Hát akkor nézzük az újabb tesztet. Jól hallhatóan működik a lemezjátszó. Kipróbáltam a másik csatornát is. A tesztet sikeresnek minősítem. Már csak egy dolog maradt hátra, a karrögzítő kis rúd megjavítása. Ennek a két rögzítő peckéből az egyik tőből le volt törve. Mivel a ragasztást nem igazán kecsegtetett 2 másodpercnél hosszabb megoldással, ezért egy vékony drótot olvasztottam mélyen a műanyagba, majd azt beolvasztottam a letörött részbe. Miután így vissza tudtam pattintani a támaszt, és azt tartotta és rögzíteni is tudta a kart, így ez is kész lett. Kezdődhetett a nem túl hosszadalmas és bonyolult összeszerelés. És akkor a végső teszt. Itt már látható a karrögzítő rúd is. A készülék szépen működik, minden hibája javításra került. Én megköszönöm, hogy megnézted ezt a videót. Hamarosan, remélem már a rendes hangommal, újabban jelentkezem.